ritka táv, ugye 2,5 kör, a nagyoknak a vágta távja az nagyjából 1100 méter, körülbelül 600 méter fognak majd megtenni. 10 és 16 év közötti lovasok nevezhetnek a kishuszár vágtára, és a maximális marmagassága a lovaknak 138 cm, a képernyőn pedig a komplett mezőny. Tegnap volt 3 előfutam, és a 3 előfutamból az első 2 helyezettek jutottak a mai döntőbe. Póni galoppversenyről azt kell tudni, hogy nagyon népszerű Nyugat-Európában, több olyan világsztár zsoki is lovagol jelenleg, többek között az a Christoph Soumillon, aki fiatal korában pónikon kezdte a karrierjét, és hát ugye Soumillont azért kell kiemelnünk, mert 2009-ben itt volt azon a bizonyos overdose futáson Budapesten, és ő lovagolta akkor a magyar csodalovat. Hát overdose már visszavonult, és fedezőmén Soumillon viszont óriási formában van, és jelenleg a világ 3 legjobb zsokija között tartják számon, csak úgy, mint Olivier Pölliet, aki szintén egy francia úriember. Szóval nagy hagyományai vannak magyar külföldön, és szerencsére most már Magyarországon is a póni versenyeknek, hiszen ezek a kis huszárok évközben rendszeresen versenyeznek, többek között a Kincsen Parkban, ahol egy versenysorozatot szervezünk az idén számunkra, és például az a Moroc Mercedes, aki majd sötétkékben jön itt Morcos nevű lovával, az utolsó ilyen futamot megnyert. Nagyon integet az Éles Virág Robika nyergében. Éles Virág lova Robika egy 7 éves póni, fekete tarka, Ménhernát németiből érkezett, 54-88-at ment ő az előfutamban. Próbálok némi támpontot adni a kvalifikációs időkkel, de azért alapvetően ez nem mindig mérvadó, hiszen azóta eltelt egy nap, és egy-egy futással is rengeteget jönnek előre a lovak, illetve a lovasok egyaránt. A tegnapi nap folyamán egy érdekes interjút pont a Magyar Televízióban hallottam az egyik futamnyerővel, aki azt mondta, hogy az idén sokkal bátrabb, már nem fél, és éppen ezért sokkal jobb eredményre számít. Egyébként az egyik futamot sikerült is megnyerni, ahogy említettem. Mennek most már egyértelműen a lovasok a start közelébe, ahogy Lázár Vilmos említette, gumiszallagos indítás, ugyanúgy, mint a nagyoknál, és hát legalább annyi probléma szokott lenni a kis huszárvágta futamok startjainál, mint a nagy nemzeti vágtán. Persze András a starter, a képen másodperceken belül elkezdődnek, tehát a döntők, a Magyar Posta kis huszárvágta döntőjével. 2014-ben itt a Hősök terén feltűnnek ott a start egyenesben a lovak, úgy látom pont Makovicki Ákos lova Fáni, aki nem bír magával, az egyik esélyes. Egy 5 éves, sötétpej kanca, Fáni, borzasztóan gyors volt tegnap az előfutamon. 51-49, ha csak az időeredményeket nézem, akkor ő a favorit. Itt a képen pedig Hajnal József Mózessel, a 12 éves sportpónival. Nézzük, hogy sikerül-e talán az első start, és nincs start. Nincs start, az első indítás az érvénytelen. Visszahívja a starter a lovasokat. Ugye meg kell várni még legalább 1 másodpercig, legalább versenyirányba állnak a lovak. Egyébként azért nem hívja vissza a startot, hogyha valamelyik póni például bent ragad a startnál. Azért igen, hogyha valaki kiúrja. Nem egyszerű feltartani ezeket a lovakat, pláne amikor a lovasokat elkapja a hév, és nehezen akarják elhinni, hogy ez még nem a verseny. Ez egy remek belemelegítés a lovaknak, különösebb jelentőség nincs, itt integet a képen látható Hajnal József, hogy ő tudja, hogy nincs start, csak nem tudja megfogni Mózest, a 12 éves lovát. Évek óta lovagolnak természetesen ezek a gyerekek. Általában olyan 6-8 éves korukban kezdik el a lovaglást, és hát legtöbbjük különböző kategóriákban versenyez a póni versenyeken, többen az Országos Póni Szövetségnek is a tagjai, amely rendszeresen szervez militári díjugrat, illetve díjlovagló versenyeket, nagyon jó alapokat képeznek ezek természetesen a nemzeti vágtára. Itt mutatja a starter, egyértelműen ez bizony érvénytelen. Akik az elmúlt években nézték a közvetítéseinket, azok tudják, hogy sajnos ez elég gyakran előfordul. Voltak gondok az előfutamokban is a nagyvágtán, és hát a nemzeti vágta döntője sem lesz egyszerű, hiszen 5 rendkívül jó képességű ló került a döntőbe, minimális különbségek vannak csak tudásban a lovak között, úgyhogy nagyon sok múlik a starton, bár a tavalyi döntő pont azt mutatta, hogy nem minden, hiszen Németh János bajna színeiben Májboly mennydörgéssel úgy nyerte meg tavaly a vágtát, hogy az utolsó előtti kanyarban kerülte meg a 2 élen lévő lovast, és győzött végül. Itt van egyébként az idén is a bajai ló a döntőben, de nem akarok előre szaladni, hiszen fogják majd látni a középfutamokat. Egészen elképesztő izgalmakat hoztak a középfutamok, amelynek a nyerőit láthatjuk majd 6 órakor a döntőben. Na nézzük akkor a második start kísérletünket. Remélhetőleg ezúttal nem lesz már semmi probléma, 1,5 kör tehát a táv a kicsiknél. Hajnal József nyugodtnak tűnik Mózes nyergében.
a starter pedig még higgadtabb. Nagyjából egy olyan 30-40 méterre vannak jelen pillanatban a startvonalától a résztvevők. Ugye 20 méterrel a starttól fogják elengedni őket, ott belül nagyon ugrándozik Mózes, a sportpóni. Bízunk benne, hogy másodszorra már jó lesz az indítás, remélem együtt az egész mezőny. Figyelem! És start! És elindult a 2014-es Magyar Posta kishuszár vágta döntőfutamon, jól jött el Makovicki Moroz Mercedes az indítás után, és talán ő az, aki vezető, az, aki elsőként kijöhet majd a kanyarból. Nézzük, hogy mi a helyzet, mikor az első egyenesbe ér a mezőny, innentől kezdve még több mint egy kör van hátra. Óriási küzdelem, remekül jön Moroz Mercedes Morcossal. Moroz Mercedes vezet mellett azonban Hajnal József. Moroz Mercedes és Hajnal József kettős az élen. A nagy favorit hátul van még Makovicki Ákos Fánival, de még elég sok van hátra, nagyjából 300 méter a döntőfutamból. Moroz Mercedes nagyon jól kezdett, hármassal, Morcossal, Vers Fónival. Moroz Mercedes az első jelen pillanatban, amikor még mindegy olyan jó 150 méterünk van hátra. Óriási küzdelem alakult egy győzelemért. Moroz Mercedes még mindig vezet, Moroz Mercedes mellett Csontos Zsuzsa. Moroz Mercedes vagy Csontos Zsuzsa, ők ketten küzdenek a győzelemért. Már csak 80 méter van hátra. Moroz Mercedes vagy Csontos Zsuzsa, Moroz Mercedes vagy Csontos Zsuzsa. Moroz Mercedes nyerheti a versenyt, start célgyőzelem. Moroz Mercedes Morcos nevű lovával nyeri a 2014-es Magyar Posta kishuszárvágtát. Hát Moroz Mercedes. Igen. Festetics vágtán második volt, futamgyőztes volt az előfutamban, és ezúttal nyerő. Érdekes, hogy hát majdnem csak, hogy a leggyengébb volt a kvalifikációs ideje, és erre utaltam a felvezetésbe, hogy azért messze menő következtetéseket ebből ne próbáljunk levonni. Mert nagyon sok múlik a starton, nagyon sok múlik, hogy az első kanyarból hogy tudnak kijönni a lovak. Egyébként Moroz Mercedes ezzel a lóval végigversenyezte az egész szezon. Ő is azok közé tartozik, akik nem csak a kishuszár vágtákon, hanem többek között a Kincsen Parkban is rendszeresen indulnak, és említettem, hogy ő az, aki megnyerte az utolsó Kincsen Parki futamot. Hajnal József, aki a legjobban indul, a végén azonban Csontos Zsuzsa gyömbérrel szorongatja Moroz Mercedes. Hamarosan jönnek majd az idők, megjön a versenyintézősnek, a versenybíróságnak a hivatalos eredménye, hiszen mint a hagyományos lóverseny futamokon is ilyenkor lehet még vizsgálat, végignézi a zsűri, hogy minden rendben volt-e futam közben, nem történt-e szabálytalanság, akadályozás. Moroz Mercedes Morcossal felér a csúcsra 2014-ben, ő a leggyorsabb kishuszár. Csontos Zsuzsa az, aki bejön a második helyre, és mindjárt megnézem majd az ismétlésben, hogy ki lett végül a harmadik, mert óriási küzdelem alakult ki. A Hajnal József itt a harmadik helyen, mikor jönnek az utolsó kanyarból ki a lovak. Óriási meglepetés nekem, megmondom őszintén, Makovicki Ákos, hogy Fánival ilyen gyengén megy, egyetlen ő volt nálam az esélyes. Most pedig jöjjön egy interjú a pálya széléről Lerman Mátyás. Szállítsuk le, mert nem fog megállni. Egy pillanat türelmet kérünk, már is leszáll a lóról Mercedes. Úgy tűnik, hogy a Paci még nagyon benne van a versenyzésben, a versenyzési láz még rajta van, de egy pár másodperc türelmet kérünk, és akkor amint a Mercedes le tud szállni a póniról, akkor rögtön meginterjúvoljuk. Na, talán majd most összejön. Nem, még mindig egy kört mennie kell. Hát nagy verseny volt, kifutotta magát a póni. Lehet, hogy még ha rajta múlna, akkor menne tovább is, de Mercedes, légy szíves egy pár mondatra. Szívből gratulálunk, a nézők is neked tapsolnak. Kimerítő futam lehetett, ezek szerint nem zavart meg téged és a pónit, hogy meg kellett ismételni a rajtot? Hát egyáltalán nem, de nagyon örülök, hogy elsők lettünk. Melyik volt a legizgalmasabb része a versenynek? Hát az utolsó kör. Milyen régóta lovagolsz, mennyit gyakoroltál erre a versenyre? Hát olyan egy hónapot tudtunk gyakorolni vele, 2 éve lovagolok. És hogy tudtál verseny közben együttműködni, kommunikálni a lóval? Hát ezt igazából meg kell beszélni a lovaddal is, hogy érezze magát, meg ilyesmi. A lakóhelyeden népszerű a lovaglás? Igen. Sokan drukkoltak? Hát elég sokan. És milyen egyébként kishuszárnak lenni, egyáltalán milyen érzés itt lenni a Nemzeti Vágtán? Hát
Hát én ennek nagyon örülök, hogy bejutottam, hát én erre vágytam. További sok sikert, köszönjük szépen és gratulálunk a rossz Mercedesnek. Kedves nézőink, minden további a stúdióból.